Egyáltalán mi baja van? Azt hiszem, eltúloztuk a dolgot. Miért? Egy kicsit tréfálkoztunk vele, nem szabad? Nézzétek, csak szegény valami nagy bánata lehet. Biztosan elhagyta a szerencsét. Biztosan, különben hogy kerülne a közelünkbe? Hé, kiskölyök, várjál csak, hallod? Mit akarsz? Hagyjál engem. No, csak nincs valami baj. Úgy festesz, mint akinek egy szálbarátja sincs. Nincs is. Na jó, de anyád vagy apád csak van. Nincs. Senki se tűr meg maga mellett. Tudjuk, mit érzel. Minket így elzavarnak mindenhonnan. Lehet, hogy kíméletleneknek látszunk, de azért van szívünk, meg érzéseink is. És hogy bebizonyítsuk neked, megengedjük, hogy csatlakozz hozzánk. Kölyök, ezennel tiszteletbeli keselyűvé avatunk. Köszönöm szépen, de mégis inkább egyedül maradok. Ó, ne viccelj, kispajtás! Barátok nélkül senki sem élhet. Hé, srácok! Barátai vagyunk, vagy nem? Jó barát, hű barát, jóban és rosszban mindig tár. Ahogy arra Maugli keselyűinek viselkedése is rámutat, egy valódi 9-es legfőbb vágya a harmónia megteremtése és megélése. Ezzel szemben a legnagyobb félelmük, hogy elveszítik önmagukat és a többi társukat. És miközben minden áron arra törekszik, hogy megőrizze saját belső békéjét és nyugalmát, elmondható róla, hogy igyekszik kizárni mind a külvilág negatív zavaró impulzusait, mind saját lelkének fájdalmas rezdüléseit. Ő az az eneagram típus, akinek oly mértékben fontos a békesség, hogy tulajdonképpen saját önérvényesítő képességét is elnyomja, és egyáltalán nem áll bele a konfliktusokba. Végtelenül türelmes és befogadó, szinte sohasem mond nemet. A problémákat igyekszik mindig a szőnyeg alá besöpörni, és abban bízik, hogy azok majd saját maguktól megoldódnak. A 9-es tipikusan az a személy, akire azt mondjuk, hogy fát lehet a hátán vágni. Lényegében csak jó akar lenni, ami számára azt jelenti, hogy nem mutathatja ki dühét, rossz érzéseit, mert akkor ő nem lenne jó. Lényegében ezért el is mondhatjuk a 9-esről, hogy nem igazán lehet vele veszekedni, hiszen inkább rád hagyja, mondja csak, és ő nem mond neked nemet, nem mond ellent, csak tűr. Általában kényelem szerető, nem egy versengő típus. Nagyon jellemző rá a nekem mindegy mondat, mellyel maximális alkalmazkodását fejezi ki. A 9-es erősségei, hogy rendkívül barátságos, derűs, elfogadó, megnyugtató és segítőkész is, aki könnyen megérti mások álláspontját, és könnyen tud idomulni, alkalmazkodni hozzájuk. Tárgyi, lakos és pártatlan konfliktus helyzetben. Gyengeségei közé tartozik a kényelem szeretete és az elég gyenge önérvényesítő képessége, melynek köszönhetően a benne levő képessége gyakran kiaknázatlanul maradnak, és megmaradnak a lehetőségek szintjén. A 9-es karakter gyermekkorára nagyon jellemző, hogy a családon belül volt egy hosszan elhúzódó konfliktus, mely őrá úgy hatott, hogy ő ott megpróbált egy béketeremtő szerepet eljátszani, a feleket diplomataként egymáshoz közelíteni. Ami még érdekes, hogy a 9-esek gyakran számolnak be arról, hogy hosszan elhúzódó császármetszéssel jöttek a világra. Védelmi módszere a dühük elkerülésére irányul, melynek érdekében különböző elfoglaltságokat, szokásokat alakítanak ki maguknak, melyek mögé elbújva biztonságban és nyugalomban érezhetik magukat. A 9-es típus tipikus csapdája a keresés, ami azt jelenti, hogy elkezdi gondolataiban megpróbálni megfejteni a világot és annak csodáit, és hát ilyenkor szoktuk őrá azt mondani, hogy ő a szórakozott professzor. Elkerülésének tárgya pedig a konfliktus, ami azt jelenti, hogy amikor olyan helyzet van, szinte képtelenség belőle kihúzni egy érvelést vagy egy elutasítást. És akkor megint el is érkeztünk a fejlődés útjához. Hát ehhez a 9-esnek bizony pontosan azt kell megértenie, hogy a konfliktus nemhogy nem egy romboló dolog, hanem igenis, hogy építi a kapcsolatokat, hogyha a konfliktusok jól meg vannak élve, úgymond fel vannak dolgozva, és ha ezt a 9-es megérti, és elkezdi élni, az ő dühét, haragját megtanulja feldolgozni és kiadni, és a szituációkban pedig helytállni,
Akkortól rendelkezni fog mindazzal az erővel és képességgel, ami gyakorlatilag bármely helyzet kezelésére és feloldására képessé fogja tenni. Így tudja elérni és megélni saját személyiségének fejlettebb verzióját, melyben már együtt tud ugyan érezni másokkal, de mindeközben önmagával szemben sem merülnek fel benne kétségek, így elérheti önmaga fejlett személyiségét, melyben már úgy tud azonosulni a másik gondolataival és érzéseivel, hogy közben saját magát sem tagadja meg, és így éli meg a legnagyobb belső békéjét.